40 év felett a férfiak 30%-a küzd merevedési problémákkal, vagy ha nem, majd fog. De nem kell kétségbe esni, mert a Homo erectus új készítményeivel mindez könnyen. Halló, nekem is van a szülinapom. Ha felhívsz, féláron elfújom a gyertyádat. A számom? Az önkorában már bármi megtörténhet. Gondoljon például a szív- és érrendszeri... Ha nem ilyen születésnapra vágysz, vigyázz jobban az adataidra. Internet, mobil, chipkártya. Ne hagyd, hogy mindent tudjanak rólad.